Hallgatlak. Mondjad, kicsim. Nem kényelmes így, igaz? Nem kényelmes, gyere. Na? Jó? Na? Oké. Jaj, de nyomod. Gyere, így. Így jobban tetszik. Ez keresztbe. Lábak fönn. Alig férsz már be a bölcsőbe. Igaz? Mert addig férsz bele. Így jobban tetszik keresztbe, ez az igazi. És még hova forogsz? Hova forogsz? Hova forogsz? Nézd, meg is fordultál. Mondjad. Figyelek. Hey. Szia. Ajjajjaj. Mit találtál? Te mindent elérsz. Azt a nem jóját. Azt a nem jóját. Gugő. Áu, áu, áu. Áu, áu, áu. I love you. I love you. Hát fordítsd meg. Tudod, hogy meg kell fordítani, és akkor majd jó lesz. Így jó. Most így nem látod. Most nincs senki. Állj oda. Állj oda. Majd utána megnézzünk benne, jó? Szia, szép lány. Na, hagyd nézzük meg, hogy szereljük meg azt a vonatot. Nem látod magadat, Csicám, ha a másik oldalra jössz. Ha? Nem látod magadat. Na gyere, megszereljük, rakjuk le ide a vonatot akkor. Rakjuk le a vonatot, megszereljük, jó? Na, nézd csak. Ha ez így van, mögé rakjuk ezt. Így jó. Nézd csak. Már megy is. Ez is. Hát rakd mögé azt is. De egyik oldalon nem megy, akkor fordítod. Okés? Okosan. Türelmesen. Na, látod, ügyes vagy. Itt mi történik? Hello! Itt mi történik? Oh, gugu. Oh, au, au, au. Hogy táncolsz, mutasd? Au, au, au. Au, au, au. Au, au, au. I love you. I love you. I love you. Szia. Táncosnő. Hogy rázod a popód? Jobbra-balra. Gyerünk. Úgy bizony.